Hé, figyelj csak ide! A felkötözött csonkát, most már nincs más dolgunk, mint bemágjuk a vízbe. Így 12 óra, 10-12 órán keresztül hagyom, hadázzon ki a fölösleges sótól. Majd mehet a füstre. Mivel én már úgy készítem el egyből a sonkát, hogy sózás előtt felkötöm, így most már nem kell azzal se foglalkoznom. Mehet a vízbe. Annyi vizet engedünk a tárolóedénybe, hogy jó ellepje a víz. Ne lógjon ki húsrész, illetve bőrfelület. Hogy egyenletesen, gyönyörű szépen ki tudjon átni. Így nem lesz sókicsapódásos a sonkán. Eltűnt az összes termékünk, tökéletes a füst. A bükkfa pillanatát már most érzem magát. Csak ennyi? Ennyi.